Irány utánam, én, dúj! Felvonulással, ökumenikus istentisztelettel és koszorúzással emlékeztek az egri hősökre. A magyar királyi Dobó István 14. honvéd gyalogezred emlékére egy éve avattak táblát a Minorita templomnál. A II. Világháborúban frontra vezényelt gyalogezred hőseire többek között a Szent György lovagrend, a történelmi vitézi rend és a Hunfokos szövetség tagjai emlékeztek koszorúzással egybekötött műsorral. Patrubány Miklós, a Magyarok Világszövetség elnöke a hősök kultuszának erősítését hangsúlyozta az ünnepségen. Az Isten, a haza, a család, azok a mi gyarló földi életünknél nagyobb értékek, amelyekért bármilyen áldozatot érdemes és meg kell hozni, akár az élet áldozatát is. Ezt üzenik a hősök. Patrubány Miklós felhívta a figyelmet egy mozgalomra is, amely a hősök emlékhelyeit az év minden napján élő virággal kívánja díszíteni. Az emlékműsor és a koszorúzás az országzászlónál folytatódott. A katonákra is minden évbe kell gondolnunk, a haláluk alkalmával emlékezni kell rájni, hiszen ezek olyan hősök, akik az országért értünk, haltak meg annak idején, hogy megvédelmezik a saját hazájukat. A megemlékezésre az országhatáron túlról is érkeztek vendégek, például Erdélyből és a Délvidékről.